Nagy szeretettel köszöntelek, Nagy Boti, a Bajai Fiatalok Színházának tagjaként ismernek téged itt a városba. Örülünk, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm én is. És az első kérdés az lenne nyilván, hogy hogyan kerültél kapcsolatba a színpaddal? Hát ez egy hosszú történet, hiszen kiskorom óta foglalkozom vers és mesemondással, és mivel ezt hosszú időn keresztül csináltam, így a verseken meg a meséken keresztül nagyon megszerettem ezeket az irodalmi dolgokat, és az első, ami az első színpadi élményem, az 9 éves koromban kezdődött, 9 éves koromban volt. Előtte egyszer már felvételiztem a Bajai Fiatalok Színházába, de 9 évesen kerültem be igazából, úgyhogy kasztingoltak a Légyum, mint halálig című musicalre. És akkor elmentem, és nagyon, már ott nagyon megtetszett ez a színházas dolog, és én ott még nem tudtam, hogy én majd később is ezzel akarok foglalkozni, de ott, ahogy megkaptam az első szerepemet rögtön az első darabomban, amire azóta is emlékszek, és nagyon-nagyon nagy boldogsággal tölt el, és valahogy így kezdődött, tehát hogy az első szerep, és utána fokozatosan a létrek, a fokokat megmásztam. És egyébként ugye mint színész vagy most a Bajai Fiatalok Színházánál, de azért látunk téged táncolni, és hogy említetted verset mondani, és mit szeretsz inkább csinálni? Táncolni, vagy színészkedni és játszani? Hát igazából ez a három dolog, az éneklés, a próza és a tánc, ezt a hármat így különítik el. És én azt vettem észre egyébként, hogy általában mindenki így kettő áll közel a szívéhez, és nekem ugyanúgy a próza, így a verseken keresztül az, ami inkább az én erősségem, de mellette ugye a tánc is, hiszen 3 éve vagyok a színház tánckarának a tagja, és talán ez a kettő az, ami megfogott engem. Az éneklés az pedig egy olyan dolog, amit szeretek csinálni, viszont sajnos abban még nem vagyok annyira erős, de rajta vagyok azon is, hogy ezt is fejlesszem. Igazából te pont ma vagy 19 éves, tehát boldog szülinapot! Hát köszönöm szépen, igen. Még nagyon fiatal vagy, azért nagyon sok időt felemészt azt gondolom az, hogy táncpróbára jár, és énekpróbára, és közben még a szerepeket is tanult. Hogy tudod beosztani úgy az idődet? Ja, és még érettségizel, és még felvételizel is. Hát igen, ezeket így nehéz volt összeegyeztetni, hiszen sok mindent csináltam előtte, meg így közös időpontban, tehát egyszerre. Sportoltam nagyon sokat, és amellett így ugye volt a színház is, és akkor választani kellett, hogy melyik a fontosabb számomra, és én a színházat választottam, hiszen így az idők során kialakult, hogy én ezt szeretném csinálni, hogyha nagy leszek, és ezzel szeretnék foglalkozni majd. Így a tanulás, arra nem fektettem akkor a hangsúlyt, hiszen a színház mindig is fontosabb volt, tehát amíg a többiek otthon mondjuk BIOS tanultak, addig Boti a szövegkönyvet tanulta otthon, tehát ugyanannyi tanulnivalom volt kvázi, csak ugye más csináltam, hiszen más volt az értékrend, mindenkinek más volt a fontos, nekem ez volt a fontos, és igazából, hát nem azt mondom, hogy sok időmet elveszi, de azért nagyon oda kell koncentrálni, és hogyha az ember valamit szeret csinálni, akkor azt maximálisan csinálja, és én is nagyon oda teszem magam, hiszen ez számomra a legfontosabb az életem igazából. Igazából ugye a fiatalok nagyon sokszor kirekesztőek abban az esetben, hogyha nem bulizol velük minden hétvégén, és nem lógsz velük. Gondolom ezzel a problémával te is szembesültél, vagy nem tudom, de azért kíváncsi lennék rá, hogy ezt hogy élted meg, hogy amikor a többiek buliztak, akkor te épp a Dzsungel könyvében dolgoztál. Ez is egy olyan dolog, hogyha voltak próbák, tehát a próbák azok reggel kezdődnek, és igazából sose szabad megkérdezni, hogy mikor van annak vége, és igazából nem is tudjuk, hogy mikor van annak vége, de hogy ezt is meg lehetett így oldani, hogy ugye vannak barátaim, és akkor nekik mondtam, hogyha kérdezték, hogy éppen hol vagyok, akkor megmondtam nekik, hogy akkor most próbán vagyok, majd később akkor majd beszélünk, és később akkor majd találkozhatunk, de hogy most kvázi dolgozok, mert igazából ez is egy munka. És az elején nem nagyon barátkoztak meg ezzel, hogy jaj, megint próbán, vagy jöttek ezek, hogy akkor, hogy jaj, megint nem vagy velünk, és jöttek ezek, hogy neked fontosabb az, mint mi, és igazából
Ezt én nem így fogtam fel, hiszen nekem ez nagyon fontos, és később ők is megbarátkoztak vele, hogy nekem ez a fontos, és nekem ez az életem. És ugyanúgy őket is szeretem ettől függetlenül, hogy én a színházzal ennyit foglalkozok. És az idők során így megbékéltek vele, és most ott tartottunk már a legutóbbi időben, hogy akkor kérdezték, hogy merre vagyok, mondtam, hogy színházban, azt mondták, jó, akkor majd beszélünk, és most már teljesen jól tudtuk ezt így kezelni. Ha megnézed a kortársaidat, akkor úgy érzed, hogy neked ez többet adott, és te más lettél ettől, mint amilyenek ők, hogy ebben a világban nőttél fel, akár pozitív, akár negatív irányra gondolok? Igazából az ember ettől szerintem csak több lehet, hiszen hogyha ilyen dolgokkal foglalkozik, tehát ettől is művelődik szerintem, de nem mondom, hogy ettől több vagyok, mint ők, hiszen mindenki másban jó, mindenki másban találja meg azt, ami ő. És ahogy ők, mit tudom én, megtalálták magukat a gazdasági informatikába, a marketing és menedzsmenten, én úgy találtam meg a színházba. Ugye mi nemrég ismerkedtünk meg egyébként így a privát életben, és ugye fogszabályzós voltál. Igen. Azért ez nagyon sok korodbelinek problémát okoz, hogy hogyan álljon ki, főleg színpadra, még csak a többiekkel beszélgetni sem tudnak normálisan, nem tudják hova tenni a szájukat, nemhogy még színpadra kiállj, beszélj, akár énekelj, úgyhogy fogszabályozva van, és ezt mind vállald is, mert azért mindenki hetekig így közlekedik, amikor felteszik a fogszabályzót. Hát igen, a fogszabályzó nem volt a kedvencem, de meg lehet egyébként szokni, és a színpadon egyébként, tehát úgy játszottam el most ugye a Portugált, hogy ott viszont még fönn volt az alsó-felső fogszabályzóm is, de úgy nem gátol semmiben, tehát a nézők is mondták, hogy abszolút annyira nem észrevehető, az első öt sor teszem azt az észreveszi, de egyébként akik távolabb ülnek, vagy akik nem olyan szögbe látnak, azok például észre se veszik. Annyi a hátránya igazából, hogy a beszédben ott kicsit tud gátolni, hiszen nem tudod ugyanúgy képezni a más hangzókat, az S-et, az S-et, a C-t. Tehát maximum a beszédbe tud gátolni, meg hát igazából hát nem a legszebb látvány, amikor próbálnál egy szépet mosolyogni, és akkor nem a szép fogaid vannak ott, hanem egy jó nagy passor. És hát igen, tehát így a szépségedet is kicsit gátolja. És ugye tudjuk, hogy te elég hiú vagy, tehát azért ne felejtsük el, hogy adsz magadra, elég erőteljesen figyelsz erre, szóval akkor gondolom ez kicsit visszavett téged. Kicsit igen egyébként, mert hát igen, én olyan vagyok, aki tényleg ad magára öltözködésben, a hajamat is hetente megyek vágatni, hiszen ott is próbálom magamat mindig karbantartani, és hát igazából ez is egyfajta karbantartás, hiszen hogyha az embernek olyanok a fogai, most úgy érzem magam, mint valami, nem tudom, fogorvos, de hogy tényleg, hogyha olyanok a fogai az embernek, akkor azzal is kell valamit csinálni, mert az embernek valami hibája van, azt valahogy ki kell javítani, és erre ez a legjobb megoldás, hogy fogszabályzó, hiába nem mutat jól, hiába kényelmetlen, mert azért kényelmetlen, mert sokszor felsérti az ínyedet, meg mit tudom én, de tényleg, hogyha az embernek van egy ilyen problémája, akkor ezzel foglalkozni kell. Persze, meg nyilván ez egy igényességi szint is pontosan, tulajdonképpen. Pontosan. Akkor beszéljünk a jelenről. Beszéljünk. Leérettségiztél. Le. Ott tartottunk, illetve nyilván nekem vannak plusz infóim. Igen. És utána elmentél felvételizni, hiszen tovább szerettél volna tanulni, és szeretnél is. És most hol tart a történet, vagy hogyan indultál el ezen az úton? Hát most az egész nyaram, de igazából a tavaszom vége is azzal ment el, hogy felvételizgetni jártam különböző helyekre. Az első kettő ugye az egyetemek voltak, a Pesti Színművészeti Egyetem és ugye a Kaposvári. A Pesti az egy nehéz dolog. Az egy, szerintem, ahogy én észrevettem, hogy oda azért elég nehéz és elég megválogatott a mezőny. És hát oda nem is sikerült felvételt nyernem az első fordulón, ugye sajnos kiestem, de hogy utána volt viszont a kaposvári felvételi, ahol viszont rettenetesen jól éreztem magamat, hiszen az első fordulóban
az első fordulóban két nagyon kedves tanár volt az, aki felvételiztetett, rendkívül... Megnevezheted őket? A Kéri Kitt és ugye az Urai Péter tanár úr voltak, akik felvételiztettek, és rendkívül jól éreztem magamat, tehát Pesten, ahogy bementem, ott nem éreztem olyannak a légkört, hogy ilyen barátságos, de például Kaposváron bementem, és úgy köszöntek rám, hogy na hello, szia, Botond, mi a helyzet? És akkor tudod, minden izgalom úgy elszáll, mármint nekem elszállt, és teljesen máshogy tudtam koncentrálni, teljesen máshogy tudtam előadni, hiszen úgy éreztem, mintha egy ilyen már baráti körbe lennék, és ott sikerült is tovább jutnom a második fordulóba, de apukám vitt, és még most is látom magam előtt az arcát, ahogy kijövök az első fordulóról, és odarohant hozzám, kérdezte, hogy na mi a helyzet, és agyba főbe ölelgetett, mikor megtudta, hogy tovább jutott, tehát apukám ilyen. És ott ugye a második forduló, az pedig úgy nézett ki, hogy voltak táncórák, voltak beszédtechnikórák, színészmesterséget tartottak, és négy csoportra voltunk szedve. Én a Kéri Kitti tanárnőnek a csoportjába kerültem, hála Istennek, hiszen az övébe is szerettem volna, hiszen ő így nagyon szimpatikus volt tényleg, meg kedves, aranyos volt hozzám, már az első fordulón is, és a másodikon ott... Azért is volt jó ebbe a csoportba kerülni, rengeteg barátot szereztem egyébként, mert rettenetesen jó fej volt mindenki, aranyos, kedves tényleg. És a többi csoportban, hogy így hallottam náluk, ment azért a versengés, meg tényleg a versenyszellem meg volt mindenhol. Nálunk ez annyira nem volt így jellemző, nyilván nálunk is, mert mindenki tudta, hogy ez mégiscsak egy felvételi, mégiscsak az a cél, hogy te most itt felsőoktatási intézménybe kerülj, de hogy tényleg az volt, hogy nálunk nem ez a nagy versengés ugye egymást lenyomni, hanem mi próbáltunk csapatként és közösségként működni, és tényleg ez látszódott is rajtunk, hogyha valami baj volt, ha valaki nem tudott valamit, akkor a másik tényleg rögtön segített, és tényleg próbáltuk a másikat segíteni, mert hát van ez a mondás ugye, hogy olyan a csapat, amilyen a leggyengébb tagja. És ez tényleg jellemző volt, hogy mindenkit próbáltunk így egy szinten tartani, tehát hogy senki se magaslódjon, senki se legyen annyira kitűnő. De tényleg, ahogy így észrevettem, nagyon sok tehetséges fiatal és rendkívül ügyes emberek vannak ott, és tényleg le a kalappal, meg tényleg olyan emberek, akik mindenképpen erre a pályára valók, és sajnos rengetegen vannak, sajnos. Mesélj inkább egy kicsit az egyik feladatról, mert nekem elmesélted az egyik feladatot, hogy mi volt ott, és szerintem ez elég izgalmas, és biztos kíváncsiak lennének rá nézők, amikor beállítottak hátra a terem végébe téged. Hátra a terem végére, igen. Hát kértek... Csak hogy el tudják képzelni a nézők, hogy körülbelül egyébként miről szól egy ilyen felvételi, mert oké, hogy színészmesterség, na jó, de mit jelent? Igen, ez az első fordulóban volt, ez egy igen érdekes történet. Az Urai Péter tanár úr, akiről azt kell tudni, hát ő az a szigorú és tényleg az a vaskéz, és ő az, aki nagyon válogat, és nagyon olyan embereket akar, aki tényleg látja, hogy na erre a pályára termett ez az ember, akár fiú, akár lány. És hát igen, kértek érdekes dolgokat, tehát először leültettek engem, aztán volt egy kis beszélgetés, és utána kértek egy olyat, hogy akkor legyen szíves akkor a portugálból a Bece monológiát akkor előadni, és akkor elkezdtem mondani, és akkor volt egy ilyen érdekes kérésük, hogy akkor legyek szíves lemenni fekvőtámaszba. És akkor én kicsit így néztem, mondom, hogy akkor itt mit akarhatnak tőlem, és akkor így nézek rájuk, tényleg én meg voltam lepődve, látták, hogy megszeppentem nagyon, és akkor mondták, hogy akkor, na, akkor tessék csinálni, és akkor lementem, és akkor egy ilyen 30 fekvőtámasz biztos le kellett nyomni, és akkor végén már tényleg így volt, hogy akkor már így mondtam a szöveget, és akkor de ez úgy van, mint itt, és már a végén már tényleg kezdtem fuldokolni, meg beszélni kellett közben megerőltetted a testedet is, tehát levegőt azt nem sokat kaptam, és akkor úgy engedtek el, hogy akkor a második fordulón találkozunk, de hogy ott már a 40. az alap. És a másik feladat, amiről beszéltél, hogy tényleg az volt, hogy mondták, hogy akkor legyek szíves egy dalt kiválasztani, és akkor én az Ősszel érik Bauám című nagyon-nagyon
ismert népdalt adtam elő. Elkezdtem énekelni az első versszakot, és akkor kérdezték tőlem, hogy a második megy, és akkor mondtam, hogy hát ha lehet, akkor inkább a harmadikat, mert éppen az jutott így eszembe, a másodikat itt lesokkoltam, és nem tudtam a másodikat. Na mindegy, ez így lényegtelen is, de hogy így elénekeltem az elsőt, és akkor a harmadikat mondták, hogy akkor legyek szíves a terem végébe menni. Hát ott megint megszeppentem, mondtam, hogy megint mit akarhatnak itt tőlem, és akkor azt mondták nekem, hogy akkor azt kéne csinálni, hogy akkor úgy énekeljem ezt el, mint hogy egy koncerten lennék, egy fesztiválon, és hogy mint hogyha én egy szektorban lennék, és a barátaim egy másik szektorban lennének. És úgy próbáljam ezt elénekelni, mint hogyha rettenetesen fel akarnám magamra hívni a figyelmet, és hogy ők vegyenek észre. És akkor én így kicsit túlértékeltem ezt a feladatot szerintem, és elkezdtem ott a harsányan énekelni, elkezdtem ott ugrálni nekik, meg így nagyba integetni nekik tényleg, hogy mit tudom én is, akkor mondták, hogy akkor köszönjük, de hogy csak így a hang meg az arcomra voltak kíváncsiak, és akkor mondtam, hogy akkor hoppá. De hogy akkor megcsináltam úgy is, és akkor kérdezték a végén, hogy akkor mit gondolok, hallottak-e, hogy észrevettek-e, és akkor én így magamra néztem, és eszembe jutott, hogy ott kalimpáltam, és akkor mondtam neki, hogy hát biztos. Tehát ha nem, akkor az régen rossz, tényleg. És akkor mondták, hogy jó, akkor köszönjük szépen, aláírtam papírt, és akkor mehettem kifele. És most mi lesz, hova tovább? Mi a végeredménye? Hát ez egy fájó kérdés, hiszen nagyon sok helyen voltam, a Nemesnagyban voltam, legutóbb a Pesti Magyar Színi Akadémián is, és mind a kettőben eljutottam az utolsó fordulóig, de sajnos úgy alakult, hogy oda se, hiszen mondták, hogy nem ilyeneket keresnek, de például a Pesti Magyaron ott 19 embert vettek föl, abból 17 lány, tehát gondolom akkor lányosztály indult, és akkor kicsit szomorú voltam, és én a Nemesnagy után, én akkor úgy volt, hogy az egyik volt harmadikán, és a másik volt negyedikén. És a Nemesnagy után, mikor kijöttem, és kaptam a levelet, hogy sajnáljuk, de nem nyert felvételt OK-s képzésünkre, akkor bennem ott kicsit összetört valami. És akik ott voltak velem, és akikkel már Kaposváron megismerkedtem, akiket ismertem, ők voltak ott velem, és kérdezték tőlem, hogy na, sikerült? És akkor mondom nekik, hogy hát sajnos nem, és ott tényleg én ott nagyon meg voltam törve. És én ott úgy voltam vele, hogy én holnap el sem akarok menni a másikra, hiszen már nagyon sokat próbálkoztam, és tudom, hogy rengetegszer próbálkozni kell, hogy az ajtón mész be, és kidobnak az ajtónak az ablakot, kell megpróbálni, és ezt anya is nagyon a fülembe ültette, hogy tényleg ez nem így működik, hogyha nem vesznek fel, akkor föl kell adni, és nem kell tovább menni, de hogy én ott tényleg abszolút el voltam keseredve, és a többiek próbáltak bennem tartani a lelket, hogy tényleg ne adjam fel, hogy van még esély, hogy nagyon, nagyon ügyes vagyok, és akkor tudom, hogy én úgy vettem ezt, hogy így elkeseredettségemben, hogy ezt ők csak úgy mondják, hogy jobb kedvre derítsenek, de mondták, hogy ezt őszintén gondolják, és akkor végül elmentem. Mert nem az, hogy nem volt más választásom, de tényleg én küzdenék ezért az álmomért nagyon, és elmentem oda is, és amikor ott se vettek fel, akkor úgy voltam vele, hogy akkor ez van, de hogy akkor jövőre, és most úgy néz ki, hogy akkor most lehet pótfelvételire menni majd augusztusban, úgyhogy most arra készülök nagy erőkkel, meg hát ugye itt van most az István a király, amit hoznak az Operett színházasok is, és abba is fogok szerepelni, de hogy tényleg mellette a felvételire is kell készülni, hiszen 28-a az Ripszopsz itt van, és hogyha az nem jön össze, akkor viszont más megoldást kell így a következő évre keresni, hogy ne legyen üres járat. Biztos ismered az igaz-hamis játékot, most mi is fogunk egy ilyet játszani. Jó, de izgi. Kaptam kérdéseket, és te is kapsz mindjárt. Igaz vagy hamis? Több mint 100 verset tudok. Hát ez azért hamis. Ez azért hamis. Olvasni szoktad egyébként a verseket, amikor hát, szavalsz? Mármint versenyem, vagy ilyen fellépésen? Fellépésen. Hát ez igazából attól függ, hogy mennyi időm van rá,
megtanulni, mert igazából szoktam úgy is, hogy tényleg megtanulom, és akkor azt elmondom, vagy kitekintő olvasással, hogy akkor olvasom is, de közben ki is mondom, mert én mindig észrevettem azokat, akik csak így felolvassak, és bele vannak bújva a szövegbe, és így olvassák fel, tehát az nagyon rosszul tud azért kinézni, de hogy általában legtöbbször azért megtanulom azokat, persze. Következő kérdés, hiszek a lélekvándorlásban? Húha, még töriből tanultuk annó, hogy mi is a lélekvándorlás, de én annyira ezekben így nem hiszek. Oké, voltál már szerelmes nálad idősebb nőbe? Szerelmes nálam idősebb nőbe? Voltam, igen, voltam. Következő kérdés, szoktam lottózni, de még nem nyertem semmit. Igaz vagy hamis? Hát, hogyha a Tipmix is ide számít, akkor igen, akkor már nyertem. Melyik a kedvenc csapatod? Kedvenc csapatom? Foci? Igen. Én Tatanemes vagyok, így világi Tatanemes. Sok csapatnak szurkoltam, de ők így nagyon megfogtak, tényleg. Voltam már bárányhimlős? Voltam már bárányhimlős. Ehhez van egy jó sztorim, de azt most hosszú lenne elmesélni. Szülinapi bulira készültünk, és pont akkor esett meg ez a dolog, aztán sajnos arra nem tudtam elmenni. De nem tavaly? Nem tavaly, ez még nagyon kiskoromban volt. Még soha nem tört el semmi? Eltörni szerintem nem tört el semmi. Szakadásom volt, húzódásom is, de eltörni még az hála Istennek nem. Még soha nem törtem össze egy lány szívét sem? Ezt a kérdést ezt direkt nekem kerested? Nem, ez egyébként nincs benne, és most jutott eszembe. Ja, kedves tőled. Hát most, hogyha nem lennék őszinte, akkor azt mondom, hogy soha, persze. De nyilván persze volt olyan, amiről tudok, volt olyan, amiről nem tudok, de sajnos igen, volt ilyen. Imádom a sajtos gombás pizzát. Ez így van. Én hogyha valamit, tényleg én a gombát, azt nagyon-nagyon szeretem, meg így a sonkát, ezt a kettőt, a gomba kedvenc ételem szerintem. Gyermekkoromban rendszeresen olvastam indiános könyveket. Hát ez azért így nem igaz, de a Winnetout azt elolvastam. Ezt az egyet szerintem. De így az indiának az így. De a Winnetou az több részes, nem? Winnetou az több részes, így van. Azok azért elég vastag, hosszú könyvek. Azért mondom, ezt az egy. Hát mondjuk ezt az egy... Témakört. Igen. Utaztam már autóstoppal. Még soha. Képzeld, hogy még soha nem utaztam. Én megmaradtam ennél a... És hát nem volt még szükség rá. Hál' Istennek. Több lánynak kimondtam már azt a szót, hogy szeretlek. Hú, hát én nem vagyok ez a nagyon nyálas, csöpögős, érzelgős típus, tehát én nem sűrűn mondom ki azt valakinek, hogy így lánynak ténylegesen, ahogy komolyan gondolom, hogy szeretlek. Tehát szoktam így mondani, így, mit tudom én így, hogyha én nagyon jóba vagyunk, hogy szeretlek, de az nem olyan szeretlek, hogy nem tudom, milyen szeretlekre gondolt az a szerelemből szeretlek. Igen. Dologra. Hát azt nem sűrűn mondtam ki, azt eddig két lánynak mondtam ki őszintén.